Az első szerző, akit szeretnék ide kérni, Lesznyák Márta, kolléganőm, a Szegedi Tudományegyetem Angol-Amerikai Intézetének nyelvésze, aki dédnagyapjáról írt egy fejezetet ebbe a kötetbe. Köszönöm szépen. Nagyon sok szeretettel köszöntök én is mindenkit, illetve szeretném megköszönni a lehetőséget, hogy elmondhatom ezt a történetet, és hogy megírhattam a történetet. Ígérem, hogy rövid leszek, egyszerűen azért nem is nagyon tudok hosszan beszélni. Kicsit irigykedve néztem itt az előadás előtt azokat a szerzőtársaimat, akiknek mindenféle szép dokumentumaik vannak. Jan Lesznyák, illetve a Lesznyák család egy szlovák család Csütörtökhelyről származik, illetve eredetileg még Lengyelországból. És hát a 20. századi történelem eléggé szétdobta a családot, és ez az oka annak, hogy egy kicsit nehezen tudjuk összerakni a történetet is. Tehát a testvéremmel és az egyik másodunoka testvéremmel próbáltuk összerakni Jan Lesznyák történetét, illetve hát a dokumentumok is hiányoznak. Hát ahogy említettem, Jan Lesznyák, illetve a Lesznyák család Csütörtökhelyen élt, és hát ahogy az előbb is hallottuk, egy ilyen szegény, paraszt, gazdálkodó család volt. Hát amit tudunk, hogy először 1899-ben, majd 1901-ben Jan Lesznyák Brémából először New Yorkba, aztán pedig Baltimoreba utazott, méghozzá azért, mert addigra már családtagjai éltek ki, ugye ezt is hallottuk először, tehát ő Hazeltont jelölte meg úti célként, és családtagokat jelölt meg, akikhez kivándorolt. Nyilvánvalóan a jobb élet reményében, illetve hát valamiféle vagyonra szeretett volna szert tenni. Amit még tudunk, hogy bányában dolgozott, de azt már pontosan nem tudjuk, hogy mely bányákban, és hát szintén, tehát ilyen tipikusnak tűnik a történet az előbb elhangzottak alapján, keményen dolgozott, keresett, és abból a pénzből, amit az Egyesült Államokban megkeresett, valóban haza-haza járt, ingázott, és amikor hazajött, földeket vásárolt, illetve általában született egy gyermeke. De tényleg így néz ki. Majd visszament az Egyesült Államokba, ez ugye megint ilyen legendáriumokból tudjuk, hogy ő talán szerette is volna, ha ment volna vele a felesége és a családja, de a feleség, illetve a gyereke, tehát az egyre több gyermek miatt nem is nagyon volt erre valószínűleg lehetőség. Nagyon érdekes, hogy a könyv megjelenése óta rokonok hívtak, és hozzáadtak a történethez ahhoz, ami a könyvben megjelent. Most jelen pillanatban úgy tűnik, hogy valamikor 1910, tehát az első évtizedét a 20. századnak ő kint töltötte, 12-13 táján egy bányaszerencsétlenség, egy olyan bányában dolgozott, ahol egy komoly bányaszerencsétlenség történt, ezt még nem tudjuk, tehát ezt föl kell kutatni, hogy ez hol lehetett. Amely bányaszerencsétlenséget ő túlélte, viszont élete végéig mozgáskorlátozott maradt. Tehát bicegett, bottal járt, erre még a nagybátyám is emlékszik, ugye az egyik unokája. Innentől kezdve viszont egyértelmű volt, hogy ő már többet bányában nem tudott dolgozni. Ugyanakkor ez nagyon érdekes volt az előttem szóló előadó, majd lehet, hogy az előadás után még egy kicsit értekezek vele. A családban ugyanis mi úgy tudjuk, hogy ő neki élet- és balesetbiztosítása volt amerikai. Aztán, hogy erről volt-e szó, vagy valami másról, az nem egyértelmű, de az biztos, hogy kapott egy igen nagy összegről szóló csekket, és úgy jött haza végleg Amerikából, és valószínűleg ehhez a csekkhez kapcsolódik az a történet is, amit a könyvben leírtunk, hogy amikor a Lőcsei Bankba bement, ugye csütörtök, ahogy ő vásárolta a birtokokat, beköltözött a család Lőcsére, és amikor a Lőcsei Bankba bement ezt a csekket beváltani, nem tudtak annyi készpénzt adni neki, amekkora a csekk összeg a csekken szerepelt, és aranyrudakat kapott. Na most ezek után, tehát hogy innen jött igazából a hatalmas vagyon, a családi legendárium szerint Lőcsé legnagyobb földbirtokos, a legnagyobb földterülettel rendelkező, hát most ugye a legnagyobb volt, vagy se, azt nem tudjuk, itt egy gazdasági épületet látnak, tehát valóban meggazdagodtak vérrel, verejtékkel, egészséggel szerzett munkával a család viszonylag jó, illetve elég jó anyagi körülmények közé került, és ez az egészen a második világháború végéig el is tartotta a gazdaság a családot.
aki ugyan szétszóródott, tehát Ján Lesznyáknak összesen 7 gyermeke volt, ezek közül tényleg Horvátország, ugye én itt vagyok Magyarországon, Csehország, tehát mindenütt vannak leszármazottak. Akik ott maradtak, azok gazdálkodóként éltek, egészen ugye a második világháború után ugyanúgy, így ahogy az előbb hallottuk, mindent államosítottak, mindent elvettek a családtól. Ugye a mozgáskorlátozott Ján Lesznyák, aki akkor egyedül gondozta a legkisebb gyermekét, aki betegen született, gyermekbénulása volt, tehát egy 20 éves fiatalembert, aki maga tehetetlen volt, kettőjüket egy szociális otthonban helyezték el. Szlovákiában maradt gyermekei, az egyik az talán egy TS-ben dolgozott, a másik egy gyárban, és az egyik fia vette magához a szociális otthonból végül Jánt, a legkisebb fiúgyermek még a szociális otthonban meghalt. És hát Ján Lesznyák ugyanúgy, hogy az előbb hallottuk, tehát ő azért egy eléggé megtört vagy megkeseredett emberként a 60-as évek elején halt meg. Annyit tudunk róla, hogy még nyugdíjat sem kapott a csehszlovák államtól. Még egyetlen fordulat van a történetben, ugye a 90-es évek elején, 89-90-ben jóvátétel, illetve kárpótlást fizetett a csehszlovák állam is leszármazottaknak. De én nem vagyok járatos a csehszlovák örökösödési meg tulajdonjogban, így nem tudom pontosan, hogy miért, de tehát Ján Lesznyáknak csak a legnagyobb gyereke, illetve az ő leszármazottai kaptak kárpótlást, ami láthatólag a Szlovákiában maradt többi leszármazottban némi negatív érzéseket hagyott hátra. Itt ezen a fényképen a nagyapám és az ő egyik unokaöccsét láthatják, és azelőtt hát tulajdonképpen már egy kicsit szerintem ilyen kádárkockára emlékeztető, vagy annak a szlovák változata előtt. Tehát ez az a ház, ami maradt tulajdonképpen abból a mesebeli vagyonból, amit sikerült összegyűjteni az Egyesült Államokban. És hát röviden ennyi volt a mi családunknak a története. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Nagyon szépen köszönjük, Mártin. Köszönjük szépen, Mártin.